Sziasztok! Most megnézzük azt, hogy mi a helyzet a szeretett kedvessel. Nem tudom, hogy ki lesz ő, mi lesz ő, ki az, aki meg fog jelenni, kinek az energiája fog itt most megmutatkozni. Minden esetre azzal kezdjük, hogy megkérdezzük, hogy mi van most vele, mit lehet róla tudni, aztán megkérdezzük, hogy mit gondol, általában véve, hogyan érez, és aztán megkérdezzük azt is, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, gondol-e rád még, vagy már, az majd kiderül, hogy most melyik csoport lesz itt. Úgyhogy lássuk, kezdjünk bele. Akkor a szeretett kedves, a szeretett fél, akit a férfi jelölővel jelölök, de ő lehet olyan nemű, amilyenre te gondolsz. Szóval mi a helyzet most azzal a személlyel, akire te, mint kedves személyre gondolsz, mint a kedvesedre? Jó, tehát a kedvesed, ő most mi van vele? Mi a helyzet vele? Mi van nála most? Mit lehet róla tudni? Mit lehet róla tudni? Kijött az ajándék, a hűség, a szerelem, az utazás és a remény. És olyan, minthogyha ő olyan helyzetben lenne, most az valahogy azt érzem, mintha a szerelméhez való hűségéért ő egy ajándékot kapott, ami a reményét újraélesztette. Nem tudom, tehát az érzései, tehát a kitartó érzéseiért, akkor inkább így mondom, ő egy olyan ajándékot kapott, ami benne új reményeket ébresztett, akkor inkább így fogalmazok, hogy mivel kapcsolatos ez az új remény, erre rákérdezünk, hogy mire vonatkozik itt ez a remény. Mire vonatkozik itt ez a remény, hogy mit tudhatunk meg erről a reményről az ő életében? Kijött a házasság, a levél és a váratlan öröm. Hát egy kapcsolatra vonatkozóan élettek neki újra a reményei, méghozzá, mint mondom, hogy nem várt módon alakulnak az ő reményei, de örömteli mindenképpen, mert váratlan örömként jelenik meg, és megkérdezem még itt ezt a szerelmet, mire érti itt ezt a szerelmet, milyen érzések ezek, mire vonatkoznak. Kijött a bíró, az özvegyasszony és a szerencse. És itt nekem ebből az jön, hogy volt egy döntés, erre gondoltam, az jött el, tehát hogy egy múlt időben érzem itt ezt, hogy döntött ő egy nővel kapcsolatosan, és most ő úgy érzi, hogy az egy szerencsés döntés volt. Egy szerencsés döntést hozott. És mit jelent itt az ajándék? Mit élő meg ajándékképpen? Mit élő meg ajándékképpen? Mi ez az ajándék itt?
Kijött a gyermek, a betegség, az üzenet és a ház. És ez olyan, mint hogyha, ahol egy új kezdetnek a félre sikerülése, vagy egy ismerettségnek a félre sikeredése is lehet. Tehát, hogy nem jól indult egy ismerettség, és az üzenetek, a beszélgetések folytán mégis egy nagyon stabil és egy jó helyzet alakult ki, és ezt érzi ő ajándéknak, hogy annak ellenére, hogy nem jól alakultak a dolgok, mégis kitartott, és akkor így jóvá változtak, mondjuk így, mert ugye most visszafele kérdeztem, de ekkor is így jött ki, hogy a végén azért a reményre kijött, hogy egy nagyon pozitív, kifejletté változott. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit gondol ő mostanában, ez a szeretett személy. Ugye itt az utazásnál ez egy nyaralást is jelenthet, tehát, hogy akár még az is lehet, hogy volt egy nyaralás, amely új reményeket ébresztett benne, vagy amelyik pozitívan alakult, de jelentheti azt is, hogy a kitartó érzései, vagy az érzései mellett való kitartása, vagy a megérzése mellett való kitartása fordult reményteli helyzetté. És akkor megkérdezzük, hogy ő neki a gondolatai most mi körül járnak, mi az, ami a napját leköti, mi körül járnak az ő gondolatai, mi körül járnak az ő gondolatai. Kijött a szerelem, a hamisság, a betegség, a szerencse és a féltékenység. Szép lenne a szerelem a hamisság nélkül, így a hamissággal együtt ez egy hamis szerelem, vagy azt is jelentheti, hogy az ő gondolatai valójában a szerelem körül járnak, és akörül, hogy mennyi hazugsággal jár ez az érzés, hiszen ebbe bele is tud betegedni, ebbe a sok hazugságba. És csak a szerencsében bízik, hogy egyszer vége lesz, de ott van benne a félelem, hogy mi lesz itt, és hogyan tovább. Jó. Megnézzük, hogy mit jelent itt ez a hamisság. Rákérdezek, hogy mi ez a hamisság, mire vonatkozik itt a hamisság, mire vonatkozik a hamisság. Kijött a katonatiszt, a tolvaja, az özvegyember és a remény. Nem arra gondolok, hogy ő hazug szerelmet jelenti itt a hamisság és a szerelem, hanem hogy amit a másodjára mondtam, hogy úgy érzi, hogy ez az érzés, ez a szerelem érzés az ő benne, vagy tőle sok valótlanságot követel. Ami eltávolítja őt tulajdonképpen a reményeitől, és így magányosságot él meg. És betegséget, de erre még rákérdezek a betegségre is. Ajándék, találkozás és váratlan öröm.
Mert itt megint azt látom, hogy ő neki volt egy olyan találkozása, ami számára örömet jelentett. Akkor kit, vagy mit jelent itt ez a szerelem? Vagy lássunk már, hát a tisztában látunk ezáltal. Mit jelent itt ez a szerelem érzés az ő gondolataiban? Kijött az ellenség, a kevés pénz és az állandóság. Igen, ő nem meri elhinni az érzéseit. Ő állandóan kisítő ebben, hogy ő neki vagy ő neki jár-e ez a szerelemérzés, és ezt kompenzálja ezekkel a hamis hazug dolgokkal. Itt nem a hamis szerelemre gondol. Ő benne van szerelem, még nem kaptunk rá választ, de azt is látszik, hogy hiába van benne a szerelem, ő nem meri ezt megélni, nem meri ezt felvállalni magának sem. És akkor megkérdezem, mit jelent itt a féltékenység, mi a félelem, ki a félelem, vagy kitől fél. Kijött rá a gyermek, a szerencsétlenség, a szomorúság és a vágy. És ez egy újrakezdéstől, vagy egy új kezdéstől való félelmet jelent, amiben nagyon sok a szomorúság, amit úgy él meg, hogy sok benne a szomorúság, és itt a hamissággal érzek itt most párhuzamot tulajdonképpen, hogy ő a hamissággal eljátsza az érzéseket, vagy hát valamilyen érzéseket játszik a felszínen, és itt valójában ezek a szerencsétlen és szomorú érzések, vágyak, mire vágyik itt, még ezt megkérdezem, milyen vágyai vannak itt neki? Az özvegyasszonyra vágyik, akit ugye az előbb a bírónál láttunk, hogy ott a bíró özvegyasszony, tehát ő arra vágyik, és azt palástolja, és ezzel kapcsolatosak a félelmei. És ezzel kapcsolatos a szomorúság, mert valószínűleg nem engedi meg magának az érzéseket. Jó. Ezek a gondolatai neki. Megnézzük akkor, mit jelentenek, vagy milyen érzések vannak benne. Általában véve milyen érzések uralják az életét, a mindennapjait, milyen érzései vannak. Érzések dolgában ő hogyan áll. Azt látjuk, hogy nem meri megengedni magának azt, hogy ő szerelmes legyen, az ellen tiltakozik, olyan nincsen, hát ő nem lehet szerelmes, azt ő gondolatilag felülírja, de milyen érzések vannak benne általában. Mit érez, amikor így van? Csak úgy létezik. Kijött a szerencsétlenség, a szerelem, a szerencse, a tolvaj és a házasság. És ebből, ahogy raktam le, az jött, hogy ő szerencsétlen a szerelemben. Tehát, hogy ő valószínűleg nem ez az első ilyen megtapasztalása, és ezért érzi azt, hogy ő mindig szerencsétlenül jár a szerelemben, és nagyon vágyna egy nagy szerencsés fordulatra, ami
vagy mindig ellopják tőle a szerencsét, és még akár az is lehet, hogy ha házasságban él, vagy kapcsolatban van valakivel, akkor azt okolja, hogy ellopják tőle a lehetőséget az érzelmei megélésére, vagy a szerencsét okolja, hogy mindig elveszi tőle a lehetőséget, hogy ő, vagyis hát a szerencsétlenséget, hogy boldog házasságot élhessen meg. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a szerencsétlenség az elején, az ő érzéseiben. Miért érzi ő, hogy szerencsétlen? Miért érzi ő ezt a szerencsétlenséget? Az érzéseiben miért érzi ő? És a szerencsére kérdeznék rá, mit tudhatunk meg arról többet? És a házasságra kérnék még. Kijött ugye a szerencsétlenségre a kevés pénz, a féltékenység és a szomorúság. Ebből arra következtetek, hogy amit mondtam, hogy ő mindig szerencsétlen a szerelemben, és attól fél, hogy ez már így is marad, és ő neki csak a szomorúság jut osztály részéül, tehát ő már ebben az életben mindig csak szomorú lesz, és a szerencsére, amit kérdeztem, vagyis amit kaptunk, az pedig a pénz és az özvegyember, aki nagyon-nagyon magányos férfit jelöl. A házasságra kijött a lelkész, a hamisság és a gyermek, valamint az özvegyasszony. Itt pedig valószínűleg egy tényleges házasságról lehet szó, ami hát nem teljesen őszinte alapokon nyugodott, vagy nyugszik, és a gyermekre kijött az özvegyasszony, hogy mikor megkérdeztem, hogy mi ez a gyermek, és akkor így én nekem ez egy új kezdetet, egy új irányt jelentene, és ami feltűnt most megint, hogy az előbb a gondolatoknál, és most is így a kiegészítő lapok között kijött az özvegyember és az özvegyasszony is, és mind a két alkalommal ők egymás felé néznek, és nem hátat fordítanak, hanem ők egymást figyelik. Tehát valószínűleg ők egy összetartozó, vagyis, hogy úgy összetartozó, hogy össze szeretnének tartozni, mert nincsenek együtt, mert távol vannak egymástól, viszont nagyon azt érzem, hogy ők lelkileg egy pár, bár most nem azt látjuk, hogy ők együtt lennének. De megkérdezzük, hogy egyrészt ki ez az özvegyasszony, másrészt, hogy mit gondol rólad? Ez a számodra kedves személy, ez a szeretett személy, mit gondol rólad, ha rád gondol? Milyen gondolata van, ha rád gondol? Mit gondol rólad ez a szeretett személy? Arra vagyunk kíváncsiak, hogy ő mit gondol rólad. Ez a szeretett személy mit gondol, ha rád gondol? Mit gondol, ha rád gondol? Kijött a ház, a hamisság, a találkozás, a váratlan öröm és a bosszúság. Hát eléggé vegyes, illetve hullámzó érzései vannak, mert
A házzal úgy gondolom, hogy téged egy nagyon stabil embernek gondol, valamiért nem őszintének, viszont a látogatással és a váratlan örömmel az azt jelenti, hogy ha rád gondol, akkor ő arra azt is gondolja egyszerre, hogy ez egy nagyon váratlan találkozás volt a tietek, de nagyon örömteli is, és nem túl jó vége lett. Már úgy értve, hogy a jelenlegihez képest nem azt jelenti, hogy egyáltalán vége van, hanem hogy nagyon örömteli volt a találkozás, aztán következtek vitás, veszekedős, borús időszakok az életetekben, de megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a hamisság. Miért gondol ő ilyet veled kapcsolatban? Miért van itt az ő gondolataiban a hamisság veled kapcsolatban? Miért gondolja ezt? Kijött rá a szerelem, az örvendezés és a levél. És azt gondolja, hogy nem volt igazi köztetek a szerelem, hanem ez csak egy nagyon jól együtt eltöltött időszak volt, ahol kellemes volt a beszélgetés, és jól éreztétek együtt magatokat, de itt nem mély szerelemről van szó, hanem csak jó volt együtt eltölteni az időt. És mit jelent itt a látogatás? Kijött rá az utazás, a bíró és a remény, és ez alapján azt gondolom, hogy hirtelen megváltoztak a dolgok, és egy döntés következtében nem úgy alakultak, ahogyan azt reméltétek, vagy ő remélte, vagy te remélted inkább. És mit jelent a bosszúság? Kijött rá a gondolat, a pénz, a lelkész és a házasság, és a bosszúságát az okozza, hogy ő állandóan gondolkodik rajtad. Nagyon mélyen, nagyon mély gondolatai vannak veled kapcsolatosan. És nem tartja elképzelhetetlennek egy elkötelezett kapcsolatot sem veled kapcsolatban, bár jelenleg nem ezt mutatja, meg nagyon dühös is miatta, nagyon sok belső vívódása van, de itt a gondolat és pénz, meg a lelkésszel én úgy gondolom, hogy az ő gondolatai állandóan körülkattognak. Már körülötted, úgy értem, tehát, hogy mi lehetne, vagy hogy lehetne, és ez kicsit sincs ugye ellentmondásban azzal, hogy hamis, meg szerelem, meg örvendezés, de ellentmondásban van, de ezt ő is tudja, azért ilyen bosszus, hogy nem tud magával dűlőre jutni. Lássuk akkor, hogy mi a helyzet érzelem terén, tehát te veled kapcsolatban mit gondol ő, mit érez ő, milyen érzelmei vannak irányodba, milyen érzelmei vannak irántad ennek a kedves személynek, számodra kedves személynek, milyen érzései vannak irántad, mit érez ő irántad. Mit érez ő irántad? Mit érez ő irántad?
Kijött a betegség, a váratlan öröm, a bosszúság, az üzenet és a bíró. Nagyon vágyik, szinte már betegesen vágyik arra, hogy történjen már valami köztetek, és ez mondjuk nem is örül neki, ha úgy belegondol őszintén, hogy ő erre vágyik. Amiatt sem, hogy szeretné, hogyha beszélnétek, és szeretné, hogyha bíróval, nem tudom, milyen döntést hoznátok, de megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a bíró? Mit jelent az ő érzéseiben, veled kapcsolatos érzéseiben a bíró? Mit jelent a bíró? Kijött a hűség, a szerelmes nő és a özvegy férfi. Hát elmondaná, hogy ő milyen kitartóan szeret téged, és mennyire magányos nélküled, mindet attól függetlenül, hogy milyen döntés volt, vagy tehát, hogy mi történt. És a betegség mit jelent itt? Kijött a házasság, a levél és a remény, és az előbb ez már kijött. És a veled kapcsolatos érzés, és szinte ugyanilyen sorrendben jött ki, a veled kapcsolatos érzéseinél olyan, minthogyha abban reménykedne, és ebben várna változást, hogy veled legyen egy kapcsolata, és ebben reménykedik, és ebbe belevetekszik ebbe a reménykedésébe. És akkor, amikor a jelenlegi helyzetét néztem, tehát a legelső sorba ugyanezek a lapok jönnek, és most már legalább harmadszor jön ki ezeknek a lapoknak a kombinációja egy-egy oszlopban, tehát lehetséges, hogy ő neki végig elkörüljárnak a gondolatai, hogy belebetegszik a hiányba, és abba, hogy hogyan lehetne ebből valamit összehozni, és a bosszúságra kérnék még rá, hogy akkor itt mit jelent ez a bosszúság. Hát az előbb ugyanez Pepitában volt, az, hogy kijött rá a lelkész, a gondolat és a szomorúság, tehát, hogy állandóan az agyában vagy, és borzasztóan szomorú, mély lelki szomorúság gyötri, nagyon mélyen gondolkodik felőled, nagyon mélyek így a gondolatai, az érzései is, nem látszik, itt nem jött ki, ugye az előbb a gondolatainál jött ki, hogy állandóan letortuszkolja magán, hogy ez nem igazi szerelem, itt viszont kijön, mint hűséges az ő szíve hölgyéhez, még akkor is, hogyha ezt így magányosan kell megélnie, és belebetegszik abba, hogy történjen már valami, és az elkötelezett kapcsolódás, ez valahogy létrejöjjön. De megkérdezzük akkor azt, hogy fog-e valamit tenni a te irányodba? Fog-e valamit tenni a te irányodba? Tesz-e valamit a te irányodba ez a kedves, szeretett személy a következő 1-2 hétben? Tesz-e valamit a te irányodba ez a szeretett személy a következő 1-2 hétben? Tesz-e valamit a te irányodba? Tesz-e valamit?
Miért kell mindig kijönni ennek az ellenségnek, meg a szomorúságnak? Az első 3 lap az végül is úgy nagyon-nagyon jól indult, és akkor a végére mindig elromlik. Hát ilyet. Szóval kijött a bíró, a szerencsétlenség, a szerelem, ellenség és szomorúság. Tehát az első 3 lap alapján úgy gondolnám, hogy az dönt végre, hogy engedelmeskedik a tüzes, szenvedélyes érzéseinek, és gondoltam, hogy akkor megindul feléd, ehelyett kijött az ellenség és a szomorúság, és nem, ő visszalép megint, beleburkolózik, megszólal benne a kis ördög, hogy de hát, hogy képzeled, de hát, mit gondolsz, és nem látszik semmi pozitív, pedig olyan, mintha már döntene, olyan, mit jelent itt ez a bíró? Megőrül ettől a távolságtól, ami köztetek van, kijött a katonatiszt, a bosszúság, a féltékenység és az állandóság, tehát ez az állandó félelem és a belső küzdelmek, a távolság, ez, és ugye az előbb, amit mondtam, hogy ez a tüzes érzelmek, ezek bírják őt végül is döntésre. De mi itt a szerencsétlenség? A szerencsétlenséggel kapcsolatban, tehát nem csak tüzes, nem csak érzelmek, hanem a lelkész és a remény, tehát ez egy nagyon mély lelki vívódás is benne. És akkor lássuk az ellenséget. Mégiscsak kellene itt lenni egy házasságnak, vagy egy kapcsolatnak, mert kijött itt a házasság, az üzenet és a betegség, és olyan, minthogyha szó szerint, mint most ez jön ebből, mint hogyha a házassága befenyíteni, hogyha megmeri tenni, akkor jön az égszakadás, földindulás. Tehát mintha egy bezsarolás történne, most a szó szerint ez jött belőle, vagy ahogy így raktam. És akkor a szomorúságra kérnék szépen rá, hogy miért a szomorúság, és marad benne a gyász. A gyász és a nem kommunikálás, özvegyember, levél és a ház. Tehát ez marad, hogy nézi azt a szerződést, vagy azt a papírt, ami őt mondjuk ehhez a házhoz köti, és közben pedig végtelen magányosságot él meg. Nem tudom, hogy melyikötökre hogyan lesz érvényes. Ahol van vele, vagy ahol ő most egy másik kapcsolatban él, ott az biztos, hogy nagyon beleszól, függetlenül attól, hogy nagyon az látszik, hogy ő jönne, hogy ő közeledne feléd, minden vágya, minden porcikája erre van kihegyezve, de nem tud, mert olyan, mintha bezsarolnák ott, hogyha megmered tenni. Ez jött így szó szerint. Vagy ha felmered hívni, tehát hogy így, nem tudom, ezt éreztem most ebből. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál. Köszönöm, ha megnézed, megosztod, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!